Na, kezdhetjük akkor. Tutoriált kell nekem? Ez nem kell. De hogy kell? No thanks. Buy Overwatch, de hogy bájolom. Mit kell csinálni? Kapcsolódjak rád? Aha, próbálj meg. Vagy Social Frog. Ja. Itt rányomtam a A pluszra. várj, Y accept. Leaving your game. Kiléptettél. Sorry. Igen, most itt, mint hogyha benn lennél. Join group voice chat. Nullással tudunk beszélgetni. Kurva anyád. Ezt hallottad? Nem tudom. Nem, hát izén Skype-on hallottam, de a játékon belül nem tudom. Nulla tudtok. Hogy kell elindítani? Hát ott van play, aztán elindítod. Hol van, hogy play? Vagy ez ki? Ja, jó, most benn vagyunk. Quick play, custom game. Jó. I'm ready, don't task again. Miért akarja ennyire, hogy tréningeljek? Nem tudom. Ez a tutoriálom mániája. Searching for a game. Olyan most nem is kéri. Neked is? Akkor kettőben vagyunk. Fun game. Elég jó a stílusa amúgy. Ez a menü elég jó meg volt csinálva. Jó. Kicsit lejveszem a hangot, mert ragadt hangos. Na. Na most. Assemble your team. Kivel kell lenni? De azon nem tudom, mit csinál az ulti ennek a izén. Összekötmással. Soldier, Reaper, ez elég jól néz ki. Farah, Emcr, ez McCree, Genji, ez néz ki legjobban. Ezzel az izével leszek Genjivel. Az a... Ja, igen, az a ninja. Miért? Az, hogyha Google-ba mennék. Ez egy fegyverem van. Nem, azt hiszem jobb klikkel, meg ilyen csillagot dobálsz. Vagy akkor... De, és hol van a kardon, vagy valami? Nem tudom. Lehet, hogy shift-tel kell váltani. Nem, a shift-tel így csináltam valamit. És... Most nem tudom, mit csináltam. A left shift az valami dodge, vagy ilyen előre suhanás. De hogy tudok fegyvert váltani? Nem, megkérdezem. How to change weapon. Majdnem sikerült jól leírnom. Nézzél meg ilyet tudok erre valahol. Ja, ez te vagy? Jaj, megint ilyen kemperős csírával vagy. Ja, hát az nem szoktam. Én így fel tudok húpolni. Nézd, figyelj, engem látsz. De hogy tudok fegyvert váltani? Nem tudok a számokkal, se görgővel, se... Nem furcsa. Nem tudok így felugrálni a falakon? De! Fel lehet mászni a falon, milyen király van. Na most én sikerült meg. Valakit ledodge-ol. Én itt így sunnyogok hátra. Itt van ez a Hanzo. Ez engem fagott. Meg fogom ölni! Le fogok esni! Kiestem a pályáról. De ezt tud kardozni is? De el is öltem, azt hiszem. Ugye? Nem tudom meg. De én te hogy váltasz fegyvert? Vagy te nem tudsz fegyvert váltani? Én nem most olyan vagyok. Mert én csak ezt a dobó... Jó, mindegy, mert én is váltok karaktert akkor. Nekem most tudom csinálni. Ki kéne ismerni a pályákat. Jó, azt nagyot megölöm. Jó, azt nem is azt tudom most. Nem tudom, valaki healer kéne első. Ennek volt valami hookja. Eliminated gizmo. Mögöttem. Te hol én vagyok, itt jön valaki. De most ennek tényleg nincsen kardja? Lehetséges? Megint foglalkoztak volt. Mindegy, váltok. Melyik
király meg. Reinhardt. Ez jó. Ez ilyen jó nagy tank. Ja, F1-jel tudok Hero Detail-t nézni. Fire Strike, Earth... Hú, van itt minden. Rocket Hammer. Oké. Befcsi. Mi az ellen? Ez elég király. Azonnal most vagyok. Jó, majdnem sikerült eltalálnom. Ezt még megölték előre. Ja, ez rohadt oké. Ez a bajom. Ja, nekem most legalább tudom mit csinál az új színvállalá. Na, ezen lőjél át, kicsi fiú. Hogy hagyom? Hol? Nem is látom, hogy hol vannak. Urgot ulti. Itt van élet. Na. Ez tényleg elég király ez a karakter. Hol van, hol van? Ja, kardozgat? Nem, most ezzel a nagy tankkal megyek. Csak nem tudom utolérni azt, akit üldözök. Mert most nem tudom, hogy hol van. De itt nem lehet valami kombolt nyomni? Megölt. Jó, kipróbálok még egy másikon. Hoppá. Jó a neve a Reapernek. És valami lövőssel megyek. Ez a Widowmaker. Ez is valami, ez a sniper. De hogy lehet fegyvert váltani? Nem tudom. F1-et megnyomod, akkor kiad ilyen Hero Detail. Jó, megöltem valakit. Ja, azt én belelőttem én is egy. Persze. Amúgy itt nem kéne támadni, mert az egyik objektív az övék. Másik meg senkié. Én nem fogom nyerni. Infrasight-ot csapattam. Vagy valaki más csapatot. Ez az ulti. Majdnem sikerült eltalálnom valakit. Én még ilyen taposoknákat tudok leraposgatni. Az igen. Elég van ez ki. Nem tudsz csapatni még egy ilyen infra-sight-ot? Be kell töltődni. Aha, meg headshotoltam a Hanzót. Ezt nagy darabot lövöm. Aha, nem, ezt a infrasight-ot ezt én is tudom. Most itt vagyok mögötted én is. Csinálni. Nagyon jönnek. Most. Itt fognak jönni velünk szembe. Igen? Ott volt. Még támadók vagyunk, úgyhogy lehet nem sniperelni kellene. Mit csinál az E? Az E, az a taposóknak. Taposoknak? Hát, vagy legalábbis olyasminek tűnik. És kevés? Nem töltődik vissza az életem magától? Ó, balról, ott, most ott bent. Én megyek valami akciódúsabbal. Reaper, az jó. Ilyenkor mit csinálok? Akkor nem láthatatlan vagyok. Teleport. Most kikaptunk? Nyertünk! Ez szar! Hát de nem is volt nekünk elfoglalva semmi. Ja, ez mondjuk elég király, hogy benyomja itt a végén a legjobb play-t a játékban. De ezeket engem ölt meg pont. Igen. Eliminated from. Ez a legelején. De az elég csicska, ez ott állt végig amúgy a sarokban. Onnan levelt az utat. Indul magától a következő? Ja, 20 másodperc. Job well done. Visszahorzni kellett? Aha. Visszahoztunk. Elég ilyen egy.
karrieremben ez lett a legnagyobb damage-tenem, és kaptam lootboxot. Meg plusz 20% XP-t. Te nem kaptál? Ezt előző, elsőnél kaptam én is. Na most melyik kell legyek? Most valami védekezően van, melyik a toronyépítős, olyannal legyünk mind a ketten. Mind a kettő? Ez a Torbjörn. Ez már van. De mondjuk te lehetnél olyannal, én meg a hílelőssel, vagy... Nem, én leszek ezzel a basszonnal, az át tud alakulni izévé, toronnyá. Melyikkel leszel? A robottál, és akkor én is leszek ilyen mozgó. Akkor legyen az a Thornby. Jó, pedig csapathatnánk ilyen törpesereget. Mert ilyen törpe osztogat. És itt, hogyha valaki nem választ... Prepare your defenses. Így át tudok alakulni így egy helyben lévő izébe. De itt is mindegyiknél más játékmód van, meg kell védeni az alt. De annyira olyan kicsinek tűnik, jó, mondjuk ez egy törpe, hogy jó, de a többi karakter is tök kicsi. Tudja magát javítani. Milyen messze van már a bázistól? Honnan fognak jönni? Ja, most ugyanott vagyunk, csak a másik. Milyen a látószög ennek a cuccnak? Ezt most itt ütni kell? Mint a Team Fortress-ben? Jövök mellé. Látod, hogy hol vagyok? Itt vagyok melletted. Ja? Ja, ez meg itt ide raktelénk a pajzsot, ez elég király. Én még nem látom. Csak level 2-re tudom upgrade-elni a tudatomat? Nem hiszem. Most itt ütögettem egy darabig, de nem ment feljebb. Ja, várja, kell valami cuccot felvennem. Ilyen scrap-et. Az élet, tudom, nem scrap. Mi? Ki destroy-olja a türetemet? Tönkrement az egyik. De ki? Hogy? Itt a pajzs mögül. Ott vannak fent. A jobbról. Igen, itt van hátam. Még ő nem tudni, hogy mit tud csinálni. Az ellenfél. Ez még kiugrott a robotjából. Ó, betaláltam. Hát megöltem. Ohó, itt raktam egy jó hisz. Találtam egy közpotot. De mindegy, már megöltek. Megjavítom magam, de jó. Kipróbálok még egy másikra. Mondjuk ezt a... ez a Winston, ez volt a bevezetővé. A gorilla? Aha. Ez valami pajzsot tud, meg így ugrani. Meg nem tudom. Ez ilyen nagy tanknak tűnik. Gorilla? De jó. Tök jó ezek a mozgó cuccok, amik így cipelnek. A sárga az velem van, vagy el velem? Lőnek, jó, nem fentről. Ja, a sárga az te vagy. Valakit megöltem? Az igen, ez elég erős volt. Vagy elég... Itt nincs a segítség. Ja, hogy én ledobni tudok ilyen védőburkot. Ez elég kemény. Az igen.
Azt, de 500 élete van ennek a cuccnak. Tökre lecélcéztem. Az igen, ez elég erős amúgy. Beugrottam ötük elé. Nem tudnak kijönni amúgy onnan hátulra. Be vannak kerítve. Vagy mi az? Be vannak szorítva. Nem lehet sprintelni ezekkel a karakterekkel? Amúgy. Alapból elég lassú. F1. Tesla. Gain immense. 5 player killstreak. Na várjál, én még keresem, merre kell menni. Te majd killstreak. Hallod, ez amivel én vagyok, ez geci jó? Melyik az a turret fejűvel vagy? Aha. Ez az az ultia, hogy ilyen mozgó tanká változik, ami geci erős lövedékeket lő ki, és de milyen ultia? Van, a Q, amit be kell tölteni, hogy középen van az a felszút, hogy betöltöttek egy Q-zni. És ilyen tanká általában konkrétan ott volt a jó, most nincs bementem a előre tolt vonalaik mögé. oda bement, aztán ötöt megöltem. Nekem most ez a gorilla tetszik nagyon. Csak megöltek. Ja, be volt töltve az ultim, azt nem is használtam, basszus. De jó, ez gyorsít engem, ez a másik karakter, ez a Kinyamotó. Vagy csak beképzelem? Ja, nem, az gyorsít tényleg. Az, aki ilyen hangokat ad ki, az egy négerse. Leraktam ilyen izét, védőt. Most bedühöttem, most ilyenkor acskéltem. Nyertünk. Tetszik ez a... Most vagy mindig jó tímet kapunk, vagy könnyű ez a játék. Frog, play of the game, hoppá. Na. Egy helyben fogsz állni, és onnan lősz mindenkit. Ezt figyeld. Ez volt az, amit mondtam. Jó. Ez van itt tényleg jó. Bastion. 36 000 kill. Kire kell szavazni, vagy... De ez most mi? Ez mit csinál ez a szavazás? Nem tudom. Te kaptál 3-at. Meg a másik is. Match finish, plusz 300. Elmondtam már neked a Petőfis vicceimet? Igen. Mindent elmondtad már. Aj, kár. Most úgy elmondanám még egyszer. Mi? Úgy elmondanám még egyszer. Mondjad, mert még nem mondtad el sikét. Mi? Mondjad. Még nem hallottam, amit nem mondtad még. Nem elmondtam. Öttek, akkor veszek ezzel a rakétással. De amúgy kombózhatnánk, hogy mit tudom, te vagy ezzel a nagy majom tankkal, és valaki a fáraóval, és mögül lehíleli. Közben széttép mindenkit. Ó, ez mi? Ja, ezzel lehet repülni? Not enough players. Ja, fáraó, azt mondom fáraó, az azt tud repülni. Azt a picsa, ez volt. Nem, nekem az a Winston nem tetszik. Jó, de akkor megyek én vele, te meg a fáraóval. Jó van. Vagy nem tudom még melyik tud hílni. Ja, hílelőssel? Aha. Melyik tud? Vagy a Mercy, azt hiszem Mercy is. Mercy? Nevébe kiindulva, meg hogy angyalszárnyai vannak. Mercy? Nagyon Mercy. Merci. Tíz, 9, 8, 7, 6, 5. Na akkor melyikkel leszel? Ez a Mercy. Aha. Jó. Ez a legjobb team setup. Mit csinál? A bal klikkel healelek, a jobb klikkel pedig damage amplifier. Komolyan? Ja, de az olyan, hogy én sebzek többet, ugye? Nem te? Nem. Adok egy ilyen burkot. Nem, ez így néz ki. Elolvasd. Én ilyet, látod? Én így beugrok, így,
És lerakom az elmet, ott pánt bepajzsozok, és akkor széttépek mindenki. Ez a gameplay ennek a gorillának. De jó, ja, kettessel lehet választani, kettessel változtatni. Jó, én nem tudtam azon a iszén nincsen váltani a kettessel sem. Se a görgővel, semmivel. Öreg görgővel sem. Ó, hogy támadnunk kell. Akkor jössz? Itt vagyok, itt vagyok. Ó, ott már volt is valaki. Most damage-ektek. Szétadám, mindjárt megöltem életet. Ja, itt vagy mögöttem, király. Szólj, hogyha nem adsz, hogy onnan. Csak... Magadat tudod healelni? Be tudok most ugrani. Beugorjak? Várjál, még nincsen. 26% vannak még. Hol vagyok? Mindjárt beugrok és benyom az el. Mögöttünk. Hol? Tudsz tölteni? Mindjárt 300 erittem. Jó. Mindjárt bemegyek. 3, 2, 1. Treppel lehetek mozogni. Double kill-eztem. Itt mögöttünk vannak. Jövök hozzád. Ez jó, ezzel még célozni se kell. Menjünk vissza, kell foglalni. Jó, tényleg igazán. Lerakom oda a védőpajzsomat, azt itt bent meg tudunk maradni. Gyertek be a pajzsba, hogy nézz. Velünk van? A gecibe belé dobban. Oda repültem. Fel tudok ugrani oda? Elfoglaltuk. Hogy nyertünk? Aha, most elfoglaltuk. Na most betöltöttek, most jössz meg ezzel a heal-előssel? Aha. Mert én is meghaltam, úgyhogy mindjárt éledek oda. És most van Pum is. Van ultim. Ultikúm. De ott fent is van, oda nem tudok felugrani? Dehogy nem! Hát ez nagyon megjárta. Oda megyek hozzád, jó? Megmentettelek? Yeah. Amúgy is. Ott, még azt is meg kell támadni. Jó. Fél, mindjárt beugrok a kummal. Az így, olyankor így kézzel ütök és rohadt csak életem ez. Mi a szar? Be vagy treppelve. Látom. Az igen, akkor átlöttem rajta. Nem baj. Majdnem úgy sült el, ahogy képzeltem. Itt a kapuba olyan furcsa volt a textúra, és itt megakadt benne az elugrásom. Itt vagyok mögötted. Együtt haltam meg. Erre nem lehet menni? De ezzel nem tudsz repülni amúgy? Nem repülni, hanem mivel, hogy nézzél rám. Ránézzük. Illetve, hogyha valakire haverra ránézek, akkor így oda tudok hozni. Várj, bemegyek. Így jó, mert tudlak követni. Baszki. Vissza, mert eltűnt a pajzsom. Eltalált ez a kamera kimurál. Yeah. És meghaltál? Aha. A healert kéne megölni. Jó, megöltem a healert. Jó. Új. Az igen! Valahogy megöltem úgy, hogy benn volt a bázisem. Nyertünk. Szétkaptam mindenkit. GG! És én még jól is nézek. Na, ennyi a play of the game. Play of the game, Rock Potato, Ass Winston. Ja, itt illetve. Az igen, hányat értélte ott még? Nem tudom. Mondom, ezzel a cuccal meg célozni se kell.
megkapod a thumbs up-ot. Ó, epic lettem. Ez mit jelent? Nem tudom. De ez könnyű ezzel a majommal játszani. Na még egyet megyünk? Karrierem legnagyobb damage time lett, azt írja. Karrierem legnagyobb objective time-ja, legnagyobb objective kill és legtöbb eliminációja. Hát nem rossz amúgy. Ja. Azért megvenni nem fogom. Hát, ja, de ezzel Winstonnal megyek még, mert ez jó. Tudod, ezzel úgy tudom, hogy tudnék játszani. Nagyon jó a dizájnja szerintem a játéknak. Na most jeleszik, ez a legjobb eddig szerintem ez a kapban. Ez melyik? Vagy ez mit csinál? Ez olyan, hogy a shift-tel így előre gurul, és az E-je az pedig ilyen kidob egy bombát, ami stunol, és hogy oda gurulsz, besztán, de aztán pak. Hangzik. És revolvere van? Aha. És ennek is valahogy úgy lő a revolvere, mint Csékóban, nem? De nézd a bal... a bal egérgombbal csak így lövök, a jobbal meg így. Na itt most mi védünk, úgyhogy preparálni kéne a defendációnkat. Preparáljuk a defendációt. Hallod, itt menj fel a tetőkre, vagy nem tudom. De hogy lesz felmenni? Nézd, én így tudok felmenni, speciál. Az mivel? Shift. Meg amúgy te vagy tudsz ugrálni a falon, ha a falra nyomsz a space-t, akkor tudsz dupla a space-elni, nem tudom. De most ez a Wide-Omékra az úgy tud felmenni, hogy jó, szóval nem tudsz felmenni. Hogy lehet ilyen emótokat nyomni? Azért ez a Winston, ez ilyen offenzív karakter. Melyik? Melyik én vagyok. Ne szar! Beugrottam a tűzük közé. Kurva ügyes vagy. Kb. 2 másodpercig adtam ide. Jól meg vannak csinálva a pályák amúgy szerintem. Meg ennek is kicsit ilyen vovos a grafikája van, hogy direkt nem ilyen élethű, hanem ilyen mesebbel is. Nem? Aha. Na, lőd a... Ez ilyen erős ez a turret! Leraktam a pajzsomat, szétlőtte a pajzsomat, és utána meg engem is, úgyhogy közben én is lőttem őt. Oh! Ez durva. Úgy elfoglalják, nem? Vagy ez nem azt jelenti? 2, 1, most... Náluk is van egy ilyen moki. Még nem látom, hogy mikor töltek, mikor fogy ki a táram. De hogy lövi szét? Ez a turretes tényleg elég erős, nagyon nagy a DPS-e. Rohadt gyorsan lövi szét 550. Olyasmi, mint a Gunsó a lóba. Gunsós Kozmó létbűnbe. Ajjaj. Na most ezt a másikat kell megvédeni. Oh! Az igen! Mi ez? Mi? Engem is megöltek. Valami engem befogott. Engem ez a tornyos engem. Te szoktál lenni. Ez is 5 kill. A streakből van. Defendáljuk már meg. Vissza!
triple kill-eztem pedig. Simán megöltek. Nem baj, ilyennek is kell lenni. Jól És a Play of the Game az mindig a nyertes csapatból van? Hm? A Play of the Game az mindig a nyertes csapatból van? Nem. Ez is úgy csináltam, mint te. De így tud toronyként menni? Hát ez az útja. Ja. Amúgy nem. Meg amúgy a torony is ilyen gépágyú. Most nem is szavaztam. Most kipróbálok egy másikat. Te kiléptél? Aha. Mert? A lootboxokat kinyitom. Hát de most meg úgyis van időnk, vagy... De te... Nem tudsz rám kapcsolódni? Hm? Nem tudsz rám kapcsolódni? De biztos. Kinyitom a boxokat. A legendarit kaptam valamit. De ez mit tud, az én skineket ad, vagy mit? Is. Kipróbálom ezt a szerzetes szerűséget, a tibeti szerzetest. Még jól néz ki. True self is without form. Transcendencia. Orb of Discord. Hát, hogy no. Yeah. Aha, simán sebez. A szílel, az el meg... Mit csinálsz el? Yeah. És miért nem tudok választani? We are now spectating. Miért? Spectating. The objective is now. I have no idea what I'm doing. Van pajzsot hátra, ó, beteg. Ó, megöltem. Néztem is tudjuk ki. Az igen, megöltem még valaki. Ez elég jó ezzel a szerzetes... Mit csinálta a képességét? Az igen. Hát így nem tudom, lő meg... Több, hogyha betállsz ezzel, akkor többet fog rá sebezni a barátod. Meg ilyen support-szerű, de... erős, meg tudsz healelni is rá. Nem is haltam, akkor ezt csomónak megöltem. Ojjajjajjajjaj, ezt hogy csinálta? Vagy egy kilométerről lesztánolt valaki. Ilyen létezik? Ó! Az igen. De jó! Ja, ez beultizott ez a Torvald, ezt átharzott egy kis tankászt, szép. Egy lövésben. Na, én most váltok valami offenzívevre. Junkart, ez mit csinál?
Frag launcher. This bomb's for you. Aha. Jó. Ez olyan, mint a demo a TS-be. Melyik? Amivel most vagy. Ja, most spectators, hogy mit csinálsz? Oh, just leave this here. Well, that's a good spot. Ezt nem szeretem, amit csak így kilő, aztán majd berobban. Meg is jöttek, az anyám nem tetszik ez a karakter. Soldier 76. Ez jöhet. Na ez mit tud? Sprint, Tactical Vision, Biotic Field, Helix Rockets. Az igen. Na végre ezt tud sprintelni a bal shiftjével. Ez nem jó, nagyon gyorsan el kéne foglalni, nem? Nem tudsz beszállni egy körök között? Nem. Még hogy tudom aktiválni a... Ja. Jó. Nem tudok be. De itt van egy kosár, nem? Kilépik akkor? Tehát én megpróbálok betűzni. Jó. Itt van egy Joint Frogs Group. Most kilívelek a saját, vagy ebből a játékban benne vagyok, és átlépok hozzá. Ja, nekem is úgy csinált először. De akkor most te indítod azt, nem? Yeah. Searching for game. Genji. Szóval ninját ki akarom próbálni. Csak rá kéne jönni, hogy tudok átváltani a kardjára. Nekem is van 2 lootboxom. Joining game, azt nem is join. Nepal. Nem is tudtam, hogy így néz ki Nepal. Nekem ez az utcsó, aztán már megyek. Ja. Hol van a ninja? Itt van Genji. Úgyis most támadni kell. És arra jó az a ninja. 20 szek. És indul. Chris. Ez a leszbi csaj, az jó? Azzal játszottál már? Melyikkel? Ezzel a ilyen rózsaszín lila hajó. Nem. No support heroes, az a team tips. Nekem a Reaperre van skinem. Na. Azt Deflect. Mi? Jó, az nézd, nekem ilyen skinem van erre a vizére. Ezt nyitottam. Shuriken. Az igen, jól néz ki. Nem, csak hogyha betölt a Q-m, akkor tudom használni a kardomat. Amúgy nem. Igen? Aha. Elvileg. Muti a skinet valahogy? Most nyitottad a ládába? Aha. Jól néz ki. Azt kell escortolni, gondolom oda kell állni mellé és úgy kell tolni. De ez nem ér, csak már nézd meg itt össze-vissza bekempelik magukat. Fúha, ez érdekes lesz. 3, 2, de besúnyolok.
Most nekünk csinálni kell, vagy... Igen, ezt kéne eszkortolni ott lent. Hát adott úgy tolja. Aha. Nem tudtam. Ez elég jó, azért tudok itt mászni a falakon. Nincsen. Na, egyszer betöltene a Q, már nem örülnék. Aha, neked valóban nincs, ez inkább ilyen templadós. Az igen, milyen német. Ki mond németet? Nem tudom, valamelyik híle. Mert hogy lehet. Valaki lő. Valaki lő, honnan lőnek? Onnan lentről. Fundja meg fel. Koltok, hol van élet? Jézum, ich sterbe nicht! Azt mondtam. Hol van élet? Nincs élet ezen a pályán. Betöltött a Q-m. Na, erre kíváncsi leszek. Azért betöltött, ezt meg is öltek. Nem volt semmi életem, basszus. Pedig elővett valami rohadt meg kardot. Pedig vicces. No, átváltok valami más. Ja, jó, de nem ment le a cooldownra. Megvan. Az igen, egy ütésből szétkaptam. Tudatot is szétkaptam. Hú, kicsit benn vagyok a susmóban. De beszartam. Kéne egy kis élet, mert 11 életem van. Itt egy nagy életláda. Ezt akartam. Még kis életet. 54 HP van. Érzem, hogy kifolyik belőlem a vér. Ez az. Megint ugye betölt a Q-m. Nagyon durva. Van egy turret lent, Timi, azt... Megöltem. Ja, szedtem. Ugye betölt a Q-m. Kéne élet. Új, betöltött a Q-m. Na most valaki nagyon szét fog kapni. Five player kill streak. Az igen. Ez nem nagyon volt a kamikázézás, mert túl könnyen megölnek. Azért, hogyha ez még tudna láthatatlaná változni, vagy valami, és akkor nem csak befele tudnék menni, hanem lenne valami képességem, meg kivel is tudok jönni. Az igen! Az milyen király már! Nem? Justice. Nincs fenében. Még gyorsabban mozognának a karakterek is. Meddig van most ez a... Vasárnapig azt hiszem. Aj, mindig pont akkor fogy ki. Én de használtam volna ezt helyet. Vasárnapig lehet ingyen játszani, azt hiszem.
Ez igen, az melyik volt? Ez a... Mi ennek a neve ez ennek az írásnak? Sonic Arrow, Scatter Arrow. Király. Az ilyen, ezt mondtam. Jó szép kapott. Ez a Reaper is erős amúgy, olyan, mint hogyha ilyen kis shotgunja lenne, de ez a messzire is hat. Ja. Anyádat, hogy... Locked by the dragon. Move this thing out. Ott egy Reaper. Itt a mellettem. Merre mellett? Ja? Megöltem ott van a másik oldalt is. Ja, mert Sandro. Az igen, ez a Molten Core elég király. Történet. Kavik szorul. Megyek a Winstonnal. Ilyen nyertünk? Vagy mi van? Mi nem tudok karaktert váltani. Mi? Contested. Mozogj már! Akár mire odaérek, ahol tart a kocsi. See that which is unseen. Back in my day, we have this payload delivered already. Jók a dumák, amiket mondanak a karakterek. Helden sterben nicht. Ez igen. Help! Help! Áj! Behúkolt egy ilyen túrófejű. Majdnem eltaláltam a sárkányommal, csak véletlenül téged lőttem. Na, most itt vagyok ezzel a Mokival. Megöltem a killer. Ezt a fasidot tolja meg valaki, alig maradt élete. Megöltem. Király. Most kipróbálni is ezt a Reaper-t. Ez mi, amikor így ilyen félig látható leszek? Az akkor untargetable vagy. Ugye bemegyek ezzel a tankültivel. Az igen, nem, de jó nagyot sem ez. Ez mindenki nem újra tölti a fegyverét, hanem így eldobja. Mi? Hát, valaki legyen fel. Várj! Megölt ez a hiccet. Revolveres csávó. Ez jól tűnne ilyenkor untargetable vagyok, mert olyankor is lőttem ezerrel ezeket. Olyankor ilyenek volt. Azt hittem, hogy sebzik. Elszakadtuk a... Mert bemegyek tankot, nem várjuk. És már...
most már mindegy. Most egy feljebb ment az idő, előbb még csak 19 másodpercünk volt, most még már van egy 20. Ne fog járni az idő. 3-2 és kikapunk, pedig már alig kellett volna tolni rajta. De hát így mindent egybevéve elég jó játék, nem? De azért nem tudom. Mennyi 60 euró volt? Hát nem, 60 euróért biztos nem veszem meg amúgy sem. Most annyira nem jó. Ugyanolyan értelmetlen online shooter, mint a Team Fortress vagy ilyesmi. Én akkor már inkább Battlefield-et valami ahhoz hasonló, hogyha ilyet kell játszani, azt nem sokkal jobb. It's nice to be appreciated. Na, ha eddig végignéztetek a videót, akkor igazán strapabíróak lehettek. Köszi, hogy megnéztétek, és köszi, hogyha feliratkoztok. Sziasztok!